az időjárás előjelezés szerint, mint jól látható, gyönyörű havazás jósoltak. Reméljük, hogy a hóesés még varázslatosabbá teszi a ma esti közös várakozást. Ma este Újtelek lakói várnak minket sok szeretettel. Újtelki részről is köszöntünk, vagy készültünk egy kis összefoglalóval, melyet Fászor Györgyi készített számunkra. Idén is, aki szemfüles volt, és gyűjtötte a pecséteket, egy apró kis meglepetésben részesül, majd keressetek engem. Újtelekről egy rövid kis összefoglaló. Az általános iskola telkének sarkán a vasúti sorompónál található egy feszület. Az állításkor ez számított a falu szélének. A feszület alapzatán csak az állítás időpontja olvasható, 1903. június 5-én. Az újtelki részt nagyon könnyű behatárolni, jelenleg a Petőfitől a Jókai utcáig, a vasútra merőleges, a vasútsortól a Feketevízsorig, a vasúttal párhuzamos területrészről beszélünk. Az Újtelek csak a II. Világháború után kezdett benépesülni, azonban korábban is épültek ezen a területen lakóházak. Az Újtelek fő utcája a Kossuth utca, mivel a sorompón átérve itt lehetett fölfelé haladni, ez az utca kezdett el leghamarabb benépesülni. A nagyon kevés háború előtti épült lakóházak a Kossuth utcában nőttek ki a földből, ezek jellemzően a hagyományos tornák és parasztházak voltak. Később a Dózsa utca, a Táncsis és a Petőfi utcák népesültek be, aztán az Ady Endre utca jobb oldala, ezekben az utcákban nagyon sok manapság Kádár kockának nevezett ház épült. Újtelken volt egy malom is. Az emlékezet szerint már az 1940-es években állt a legjobb helyen, hiszen a termőföldekről szekerekkel jól megközelíthető helyen állt, és még a vasút is közel volt, ahonnan hozhatták a gabonaféléket őröltetni. Abban az időben a kenyeret még házaknál sütötték, szükség volt a lisztre. Az állatokat is el kellett látni, részükre is őröltek gabonát a malomban. A molnár munkadíját természetben kellett megfizetni, nagy mennyiségnél az örlemény mennyiségével arányosan, kis mennyiségnél egy-két lapáttal. A malom a termelőszövetkezetek megalakulását követően államosításra került, és a helyi TS üzemeltetésébe kerültek. Innen látták el őrölt gabonával a TS állományát. Az állattartás korszerűsítésével és a háztályunkban is megjelenő darálók elterjedésével a malom munkájának egyre kevésbé volt szükség. Egy nagyon-nagyon különleges dolog is volt Újtelken, nem tudom, hogy van-e ötletetek, ami még esetleg kimaradt. Ez a strandfürdő. A strandot a Feketevíz medréből alakították ki 1930-as évek elején. Az akkoriban működő Levente Egyesület fiataljai kézkezű munkával ásták, betonozták ki a medencét. A mérete 50x25 méter volt, és hosszában mélyült. Hajóformájú napozókat építettek, meg két kabinsort, külön a férfiaknak, külön a nőknek. A medencét a Feketevíz patak táplálta, zsilipekkel szabályozták a víz magasságát és friss víz beáramlását. A strand köré fákat, bokrokat ültettek. 1944-ben a bevonuló szovjet hadsereg a medencét a tankok lemosására használta, a lánctalpasok összetörték, tönkretették a beton alapzatát, a falakat, az egész fürdőt. A háború után már sajnos nem került újjáépítésre a fürdő, földet fortak bele, betemették, ma már gyakorlatilag nem is látszik, sajnos. Illetve tudjál megélők mélyülteket, és folytatjuk az így folyamán is tovább ezt egymásra figyelni. Bízom benne, hogy az együtt töltött idő mindannyiunk számára olyan szeretetteljes élmény volt, mint amilyen nekünk. Jövőre találkozunk, mindenkinek áldott és karácsonyi ünnepeket kívánunk, és induljunk meg!
nem tudom, tudjátok-e, de tulajdonképpen 2 forrás táplálja a Csurgót. A pontos helyeket inkább nem mesélném el, de összefolynak ezek egy helyre, és utána itt jönnek ki ebbe a csőbe. Az én gyerekkoromban, ez bizony volt már vagy 50 éve, akkor még álltak ezek a nagy 6-8 méteres itatóvájuk, különféle magasságúak voltak, hatalmas nagy sár, pocsolya, minden volt, amikor ide hozták az állatokat, és itt itatták a marhákat, a lovakat, újszőlő felől hozták, hajtották be a guját, hozták be a juhokat, stb. Különféle magasságú itatóvájuk voltak, pont azért, hogy a különféle magasságú állatok tudjanak inni belőle. Aki nem puskázik, tudja, mikor alapították a csurgóforrást? Na, olvasd le gyorsan. Jó, 1703, tehát több mint 300 éve működik ez a forrás, és amikor Újtelek elkezdett benépesedni, valamikor a 40-es években, akkor először itt az Újtelek, vagyis a forrás melletti házak kezdtek épülni, pont a víz közelsége miatt. A Csurgó fölött álló feszület, az is egy nagyon-nagyon régi feszület, nem nagyon tudjuk az eredetét, illetve hogy pontosan mikor készítették. Azt tudjuk, hogy ez a kereszt, ez a fa kereszt, ami most áll, már nem az első eredeti, hanem egy újonnan készített kereszt, mert annyira rossz állapotba került, hogy ki kellett cserélni. Amikor kicserélték, akkor nem volt rajta még Jézus szobra korpusza, és azon tanakodtak itt a falusiak, hogy hogyan lehetne erre Jézus korpuszát fölrakni. És az a megoldás született, újszőlő felé is van egy kereszt, ugye ezt nagyon sokan tudjátok, levették azt a korpuszt a keresztről, és a Váci vasöntődében készítettek egy másolatot arról, és annak a korpusznak a mintájára került föl ide Csurgó félé ez a kereszt. Reményik Sándor, a mi adventünk. A béke jobb még vissza-vissza rándul, rángatja görcs, gőg, szégyen, gyűlölet. Engedne az ököl, de megkeményszik. 1000 anyaszív, 1000 sebből vérzik. 1000 lelket marvas foggal a kételj, a borzalom. Vajon a csúcsra ért el? S reszketre éled a reménység, hát ha van a rémségnek, ne továbbja. Béke jobb még vissza-vissza rándul. Még lőpor füstöl fekete a völgy, s kaszáját gúnnyal feni a halál, de már valami köztünk s közte áll. De hegyormokon szelíd rőzselánk, de a lélekben béketüzek égnek, s 1000 haranggal harangoz az élet. Szent karácsony eljött, az ég a földre szállt, ünnepeljünk boldogan, fényes éjszakán. Szent karácsony eljött, az ég a földre szállt, gyertyafényben ünnepelj át az éjszakát. Nem lehet ma egyedül senki, az angyalok vigyáznak rá. A szeretet itt van, és bekopogtat majd, neked is a szíved ajtaján. Itt vagyok én is, átölellek, ha elfogadod, engedj közel. Vigyázok rád, és veled leszek majd, amíg csak élsz. Szent karácsony eljött,
ünnepeljük boldogan, fényes éjszakát. Szent karácsony eljön, az ég a földre száll, gyertya fényben ünnepel, át az éjszakát. Itt a nap, mint annyira vártál, a családban biztos együtt marad. Adni készülsz és adni fogsz majd, mert ajándék minden pillanat. Tőlünk ezt szavadat kapod, ha elfogadod, engedj közel. Vigyázz rám és veled leszek majd, amit csak élsz. Szent karácsony eljön, az ég a földre száll, ünnepeljük boldogan, fényes éjszakát. Szent karácsony eljön, az ég a földre száll, gyertya minden ünnepel, át az éjszakát.